És srácok, itt Torsabál, és ez itt a The Binding of Isaac Rebirth. Igen, eljutottunk 60 epizódig, és bár Platinum Godom nincsen, már a Secretek 90%-át feloldottam nagyjából. És a maradék 10%-nak egy igen nagy része a hátra maradt challenge-eink. Úgyhogy próbálkozzunk meg a legnehezebbnek tűnő Purist-tel. Így 60 rész kapcsán, vagy annak apropójából. Emlékeim szerint annó a Puristet elsőre sikerült teljesítenem rendes Isaac-ben, úgyhogy még Blue Baby-t is sikerült megölnöm, hiszen a cél az Isaac, item roomok nélkül. És hát nem tudom, hogy item roomok nélkül azon kívül öltem-e bármikor is Blue Baby-t, bármelyik Isaac-ben. Gyanítom, hogy nem, úgyhogy az egy emlékezetes kör marad nekem. Hát egy hasonlóban reménykedem ma. Most nagyon-nagyon-nagyon kellett volna az a Soul Heart. És mivel másra úgyse kell kulcs, ezért kinyitom a aranyládát, sajnos Two of Spades-et kapunk. Tényleg rendkívül fontos lett volna, hogy Soul Heart-ot kapjunk, hiszen hát az ördögszobák az egyetlen item forrás a boss leszámítva az esetek döntő többségében Puristnál. Duke of Flies. Megsebesített, de a bomba teszi a dolgát. Majdnem sikerült kipattogni a hatóköréből. Mérges lettem volna. Most srácok, menjetek egy kicsit arrébb. Életterű igazából nem probléma most még. Tényleg csak egy Soul Heart-ot kéne szerezni ezen a szinten. Ez jó item, jó kezdés. Blue Cap. HP up, Tears up és Shot Speed down. Kicsit Tesco-s Sacred Heart. Hiszen az a Tears up része helyett damage upot ad. Meg talán Tears down-t is egy picit. De inkább csak Shot Speed down. Úgyhogy igen, én nagyon szeretem a Blue Cap-et, tényleg egy jó kezdés. Azért a Puristnál elvárja az ember, hogy ne Magic-8 bólokkal dobálja a boss. Ha már csak ő az egyetlen garantált item forrás. És hát tényleg a ördökhöz be kell jutni, mese nincs. Sajnos így sincs Tinted Rock. Fontos lett volna. Most így vagy tökéletesen játszom a következő szinten, vagy egyből kell találnom ott egy Tinted Rockot, vagy itt kell kapnom egy Soul Heartot. De inkább tűnik úgy, hogy az utóbbi nem fog megvalósulni. Esetleg Balls of Steel valamelyik? Full Health nem kifejezetten hasznos, Health Up rendkívül hasznos, Bombzar Key meg mindegy kb. Jó, Health Up mindenképpen megérte a bombánkat. És 2 Health Up egy Basement egy alatt, úgyhogy nem volt Item Room, ez így azért ez nem hangzik rosszul. Oda egyértelműen nem mehetek még, várnom kell. Itt bizony nekem nem szabad sérülni, nagyon-nagyon fontos. Ha sérülök, akkor hát nem is tudom, onnantól kezdve miben reménykedem. Egy Soul Heartot légy szíves valaki. Ez megint egy olyan szoba, amit tudnom kéne teljesíteni, anélkül, hogy bármi eltalál. Ott ez egy kulcs, ez nem Secret, vagy nem Soul Heart. És hát nem is Secret Heart, ezzel sem mondtam volna nagy baromságot, csak úgy nem nagyon van értelme. Nem baromság, csak nincs értelme. Világos, nem? Hát Pride adhat nekünk egy Justice-t, kártyát. Ami adhat nekünk Soul Heartot, de más módon nem lehet innen kapni. Hát ez egy analista szakácskönyv, ami egy kicsit veszélyesnek tűnik használni. Amikor ennyire kiélezett a szituáció. Hát... Na jó. Úgy érzem, hogy ezzel jól jártam. Az analista szakácskönyvvel. Majdnem sikerült a dodge-olást elcsesztem ott a jobb alsó sarokban, de végül is megoldottam. Mindenféle nehézség nélkül, és hát továbbra is él a remény, haloványan. Jaj. Jó.
Atya Isten, nem nagyon volt itt jó a helyzet. Ó, még több bomba. Urej. Hát ide be kell mennem. És ott a Soulheart, oké. Na így azért egy picit jobban érzem magam. És nagyon örülök, hogy eddig nem talált el semmi. Ez fontos mozzanat. Itt majd lehet, hogy eltudom a szakácskönyvet, egy kulcsért megéri egy charge-ot elhasználni, de csak is a boss után is, ha már túl vagyunk az ördögszobán, amit remélhetőleg kapunk. Aztán jönne, mit kapunk, az majd nagy kérdés. Ugye a Rebirth egyik újítása a rendes Isaachez képest, hogy már lehetnek olyan ördögszobák, ahol nem garantált az item, és ez nem biztos, hogy most jól jönne nekünk, főleg annak tükrében, hogy 2 HP-ot kaptunk már, amit én nagyon szívesen elcserélnék egy Brimstone-ra például. Szerintem azért a Puristhez kell egy Brimstone vagy egy Mum's Knife, vagy valami nagyon mákos itemek bossokból, például a Magic Mushroom vagy hasonló. Ugye az már a benne van a boss item poolban, oké. Jelenleg még mindig nem találtam nagyon semmi. Ezen a szinten persze, az előzőn igen. Oké, ez meg lesz. Meg lesz a boss szoba, illetve a ördögszoba. Ott van. Ez egy remek item a bossból. Screw it. Hát ez... Ugye ezt még, erre még nem tértem ki így külön, de Purist egyik hát legáltalánosabb módja a teljesítésnek az, hogy összeszedett Guppyt. És hát képtelen voltam így otthagyni a Guppy itemet, és hát a Nine Lives azért tud segíteni egy darabig. Nem biztos, hogy megért ilyen sok életerőt beáldozni érte. Szó-szó, ez idő lesz a megmondója, hogy ez megérte vagy sem. Van Tears Up-unk, Damage Up-unk és Range Up-unk is, meg Health Up-unk is volt. Csak azt elbuktam. Eddig ez egy jó 2 szint volt, tényleg. Látok fantáziát ebben a körben. Ezt ki kéne nyitni. Minden lehetőséget meg kell ragadni. Ugye Maxis Head, illetve hát ami most már Cricket's Head, és egyéb finomságokat lehet kapni. Aranyládákból, ugyanúgy a Guppy itemeket is. Úgyhogy én ki fogok nyitni minden egyes aranyládát, amit van módon. És nem érdekel, hogyha 3 évnyi ellenféllel kell megküzdenem érte. Puristnál nem nagyon engedett meg a lazaság. Legalábbis egy jó darabig biztos nem. Aztán persze lehet, hogy itt is olyan OP lesz az ember a végére, hogy nyugodtan ellazázhat pár szobát, de hát ez még nem az a helyzet. Reméljük, hogy el fog jönni. Ez is. Ezen a szinten is jó lenne egy ördögszoba, mondanom sem kell. Megspékelve egy Guppy itemmel. Hát te mit tudsz? Biztos, hogy nem Health Down. Ez Tears Down. Ciki. DPS-ük ennek ellenére továbbra is a rendben szintet súrolja. Ó, ott volt egy Tinted Rock. Nem hagyunk ott ilyen finomságokat. Hiszen ott a Soulheart, ami nagyon értékes most nekünk. Tekintettel arra, hogy nem nagyon van sok HP-nk. Hát ez egy kellemetlen szoba, hiszen nem nagyon tudunk mit tenni. Mint hogy egy helyben állunk és imádkozunk. Haló, koma. Hát az imádkozás része most bejött kivételesen. Jó, van Curse Room, ez fontos. Onnan is lehet Guppy itemeket kapni, igen nagy százalékban. És már csak 2 kell nekünk, az annyira nagyon nem sok. Képzeljegyen vagyunk. Teljesíthetőnek tűnik, mázni kell hozzá azért. Megvan Guppy, azt mondom, hogy ez a Purist még. Tehát jó eséllyel indulunk neki. Tényleg a legáltalánosabb mód, hiszen item roomok nélkül a Guppy a legópébb dolog a játékban. Egy Mum's Knife-os Guppy leginkább, hiszen Mum's Knife is ördögszoba. És
hogyha a bosson kívül az a legfőbb item forrás itt. Persze jó angyalkörös Puristet is össze lehet rakni, nagyobb mázli kell hozzá, nekem most már nem fog sikerülni, úgy tűnik. Nézzünk be a boltba. Oh, there is options, az nagyon kéne még a boss előtt. Itt ugye nem nagyon van adományozó gép, nem tudjuk berobbantani, úgyhogy nekem ezt a 6 centet össze kell szednem. Valahonnan. Hát majd keresünk Secret Roomot, van 2 bombám. Nem tűnik lehetetlennek megtalálni, ez baj. Ilyen sérüléseket nem szabad benézni. Jó. Jó eséllyel nem fogunk piros szívsérülést itt bekapni. Ez mondjuk elkerülhető lett volna valószínűleg. Úgyhogy kellemetlenül érzem magam. Most egy picit. Ez is valószínűleg elkerülhető lett volna. Dögölj meg. Ott az ördög, oké. Ez sajnos csak egy range-up. Ó, ez meg Krampus. Az baj, mert nekem kell a sátáni biblia, úgyhogy ha fejet ad, akkor az itt fog maradni. Ha Lamp of Colt ad, akkor oké. Nem nagyon kéne itt túl sok HP-t veszíteni. Igen, ezt nem szabad csinálnom. Meg ez se. Végén még meghalok Krampuson, nagyon ez most már nem fog bekövetkezni. Lamp of Core, rendben. És megvan a pénzünk a Receptions-re. Fontos lett volna a boss előtt, hogyha megvan. Lehet, hogy most nem egy range up-pal lennénk gazdagabbak, hanem valami sokkal jobbal. Oké, Lamp of Coal az egy nice drop. El fog használni egy életerőt a 9-ből Curse Roomért cserébe. Gyerünk, Goathead, az oké. Ó, ez baj. Megint bugos az ajtó. Viszont itt a Tinted Drakunk. Te mit tudsz? 48 óra energia, köszönöm szépen a bőkezűséget. Ezért van nekünk szükségünk a sátáni bibliára és nem a Krampus fejre. Akkor ilyen hajszálon múlik az életünk. Oké. Srácok, nekem jó érzésem van ezzel a körrel kapcsolatban. Ezzel a challenge-el kapcsolatban. Még egyáltalán nem érzem garantáltnak, hiszen még mindig csak egy Guppy itemnél járunk, de mivel innentől kezdve minden szinten garantált ördögszobánk van, ezért hát egy erős sanszal indulunk neki a dolognak. Természetesen még itt vagy, itt volt a Krampus. Ez is nagy mászló, hogy ő Lamp of Coal dobott. Ez viszont nem éri meg. Aranyláda lenne, még talán ki is nyitottam volna, ahogy mondtam. Vagy 3 piros láda, akkor meg gondolkodás nélkül kinyitottam volna. Szóval lehet, hogy health tapot ide adjon, de szerencsére nem. Nem tudtam volna elérni semmiképpen sem. Oh. Nem kedvelem ezt a szobát különösebben. Ott a Curse Room ismételten. Örülök, eddig nagyjából minden szinten kaptunk. És ez első szinten ugye Goatheadet adott, szóval hozzá is az eredményt. Amit várok tőle. Item roomok nélkül valóban Curse Roomok lehetnek még megoldás az ördögszobán kívül. Tudnék repülni, ez ugye 3 fekete szív lenne, ami elképesztő jól tudna jönni. Jaj. Nem voltam egy percig, vagy egy másodpercig biztosabban, hogy onnan ki tudok jönni találat nélkül. Hát kezdtem fogni a fejem, hogy nem tudom megvenni a Soul-Artot, de megoldódott a dolog magától. Jó!
Jó. Jól van. Jól van. Haj, át a sötét oldalra. Oké. Ez nekem úgy tűnik, hogy ez megéri a bombánkat, hiszen kettőt kapunk cserébe. Lehet, hogy meg tudtam volna szerezni anélkül is, hogy egy bombát beáldozzak. Csak felrobbantom a TNT-t valahogy közép, anélkül, hogy én belesérülnék, de nem vállaltam a kockázatot. Tessenek megpusztulni az ellenfelek. Így már 60 adjára is. Igen, ez baj. Sejtettem, hogy itt nem fogok elférni. Hosszunk Hollow egy Tinted Rackkal megspékelve. Hollow könnyű lehetne, de mégis eltalált kétszer. És ott a Magic Mushroom. Hey. Ha Béla. Ha mit látok? Látta illuskává válni a világot. Egy világot? Virágot. Oké, és azért a Magic Mushroom plusz kaszák, így egymás után. Tudom értékelni a bőkezűségedet, sőt ezt is szívesen elfogadom. Köszönettel veszem bőkezűségedet, Troll Engine. Most már határozottan úgy érzem, hogy ennek most vagy soha szaga van. Nagyszerű. Jó, nem kaptunk Guppy itemet, de ennek most ezt most a legkevésbé sem bánom. Oké, ezt nyissuk ki, ahogy ígértem. Totál megérte szaga van, és annyira azért nem nagyon kéne nehéz legyen ez a szoba. Ilyen setup-pal. Kaptunk egy Tears Down-t, úgyhogy ennél azért gyorsabban is írhatnánk egy nagyon hangyányival. Ugye, hát nekünk van Blue Cap-ünk, és az azért jó sokat itt a tier ratingünkön, ez meg azért még többet. Jól van! Megint elsőre lesz ebből Purist? El se hiszem. Nem. Ne gondolkodjunk a közeljövőn. Maradjunk a mostnál, és az adott szobára fókuszálva szép lassan közeledjünk a végső célhoz szerintem. Mert ilyenek bármikor előfordulhatnak, amiket most csinálok. Don't get too cocky. De bemegyek, mert... Hol van? A curse-omok tényleg hozzák azt, amit várok tőlük. Kivétel nélkül elégedett voltam minden curse-ommal, pedig nem biztos, hogy mindenből kaptam is valamit. És majdnem eltalált 300 méterről. Teratoma volt. Oh, hello. Szép körnek nézünk elébe, egy szép Purist Challenge-nek. Mi van a boltunkban? Biblia. Halkan megjegyezném, hogy szerintem a Disruptions-nek köszönhetjük, hogy megkaptuk a Magic Mushroomot. Ezt tényleg csak halkan jegyezném meg, mert egyáltalán nem biztos. Áú! Hát te azt hittem már rég meghaltál, hogy teljesen őszinte legyek. Sneaky formádat. Neked is a sneaky formádat. Chub, ok. Nem volt kifejezetten túl bonyolítva ez a boss fight. Jól van. Fordítva kellett volna csinálni, most lehetne egy piros szívem. Jó.
Mindig csak egy Guppy itemnél járunk, de lehet, hogy ez most az a fajta Prius lesz, amihez nem kell Guppy. És ilyen azért nem nagyon sűrűn van. Hellóka. Nem tudom, hogy miért gondoltam úgy, hogy nekem szükségem van arra, hogy veled játszak, mert nincs. Nincs Guppy. Van helyette 3 meg egy bad trip. Hát ha már valamikor el kell tolni, akkor már most, hiszen így még azért sebeztem az ellenfelet is. Valami minimális haszna volt. 48-ra energiát, na aztán. Szóval 48-ra energy-t. Majd akkor tolom, amikor már megvan a teljes töltés a biblián, és el is használtam azt. Van még ellen? Van, hát. Bontsuk fel a koponyákat, most adtam volna egy bombát, ha kicsit türelmesebb vagyok. Gyere! Nem tudom, mit csinál. Teljesen őszinte legyek. Nekem viszont 12 darab életerőm van, ilyen se sűrűn fordul elő Purist során, úgy érzem. Te mit tudsz? Speed down tudsz. Csak nem akar érkezni az a Guppy item egyelőre. De semmi ok a panaszra, úgy érzem azért. Nem nagyon indokolt azon siránkozni, hogy egy dolog nincs meg a 620-ból. Megint 48 óra energiát tudsz? Akkor jó, ha azt tudod, annak örülök. Most jön el az az időszak, hogy too cocky. És sérülök indokolatlanul indokolt helyeken. Illetve indokolatlanul indokolatlan helyeken. Jó. Csak figyeljünk oda, ne szúrjuk ezt most már el. A világ legnagyobb fajja lenne innen ezt nem megcsinálni. Ennél nagyobb szansz nem kell Puristhez. Cancel természetesen jó, kérdés nélkül. Hát 15 centem úgyse volt, most már lesz. Most lennék kíváncsi, és hogy az ördög mit ad. Oké, jó. Hát egy bomba és egy kulcs 2 bombáért, nem a világ legjobb üzlete volt. Még több víz és anya. Tudom, egy csomó mindent ott hagytam. Talán indokolt lett volna elhozni néhány Soul Heartot a ellen formájában. Hát nem tudom, hogy szóval gondolom, hogy hozzam el, de itt tudom én adományozni valahova valamit, és akkor visszaszerezni az életerőt. Teljesen mindegy, melyiket veszem fel, a Polaroid nekünk jobb lesz, úgy érzem. Really? Kétharmad Guppyt azért bevállalom. Anyakését bevállalom, mert kasszák nemrég voltak emlékeim szerint. Életerőm, na most megzuhant egy kicsit, na ide kellettek volna Áú. Ide kellenének azok az elemek és a 48 óra energia cuccok. Te mit tudsz? Bombzal ki. Annyira nem kell. Rég játszottam jól késsel. Úgyhogy ez most se garantált, hogy bekövetkezik. Azért késsel annyira nem nehéz jól játszani, csak jól kell használni védekezés ügyileg. Ha valami közelít hozzád, akkor pont felé tartsd, és hogyha belerohan, akkor általában meghal, mielőtt meg tudna sebesíteni. Ez lenne a taktika. Főleg úgy, hogy a damage-em az egész jó. Erről beszéltem, most a csávó elkezdett volna gyorsan felém rohanni, gyorsan meghalt volna. És én meg nem sérültem volna.
Curse Room. Öröm és boldogság, hogyha ott a harmadik guppy item. És egy garantált win. De nincs. De továbbra sem érzek okot a panaszra a Curse Roomokat illetően, hiszen a Goatheaddel kb. Megnyerték nekem a meccset. Még egy bombzar ki. Most nem nagyon dobálja 48 energiákat. Most azért szívesebben látnám. Na mit tud ez a nagy szoba? Sok gusztustalan ellenfél van itt. És ide hogy jöttök be, komák? Komákok. Hogy látom, sehogy. Hát ez nagyon vicces, inkább kijövök innen, mert az életben nem lesz vége ennek a szobának. Na, finally. Arany kulcsnak nem tudom, hogy lesz-e jelentősége. Nem tudom, hogy nem igazán. Neked viszont lehet. Nem tudom, hogy te képes vagy egy guppy itemet adni, de ha nem, akkor adj valami egyéb értelmeset. Még Compass nagyon rég kaptam. Arra nekünk nincs szükségünk, hiszen nem szeretném elszarni a polaroidomat. Ennyi szart egy helyen, szó szerint. Nem tudom, egy egész lócsorda járhatott erre. Hát ez a legjobb kés használataim egyikét láthattátok. Pushpin az nem nagyon értékes. Ez mi, könyvtár lenne? Azt sem hinném, hogy értékesebb, hiszen nem nagyon van jobb könyv a sátani bibliánál. Hát ez meg főleg nem az, viszont itt azért látok ebben fantáziát ebben a két elemben. Mindjárt helyre rakjuk az életerőt. Úgy látom, szükség is lesz rá. Oké. Eltolom és megyek plusz 2 HP-t vásárolni a könyvből. Ha most kapnék ördögüzletet 3 szívért, 3 fekete vagy illetve kék szívért, most már talán olyan helyzetben vagyok, hogy meg is tudnám engedni magamnak. Hát ha nem kapok guppy itemet, akkor kapjuk egy Abaddon, nem? Az is jó. Krampus biztos nem lesz, azon már túl vagyunk. Ó, a halál. Jaj. Gyere csak ide. Gyere. Ez damage up. Kéne, hogy legyen. Akkor legyen úgy. Jól van, jó, oké. Nem leszünk már guppyk, valószínűleg. De mondom, ez most a legkisebb probléma, úgy veszem észre. Ez valami fantasztikusan jó kör. Nem is tudom, hogy ennyire OP kört láttam-e már valaha. Item roomok nélkül persze. Ami egészen elképesztően jól alakul itt minden. De inkább dögölj meg, jó? Kösz. Persze ezekben a szobákban nem árt néha dodge-olni, és ott abban nem segít az, hogy nagyon OP vagyok. Hiszen ezek halhatatlan ellenfelek. A koponyák. No, az is értéktelen. Már a cancernek most már nincs túl nagy jelentősége késsel. Legalábbis nem gondolnám, hogy lenne. Bocs srác, mindjárt visszamegyünk. Megkapod az életerőt, és várok érte egy kék szívet cserébe, mit nem pókot. Nem figyelsz. 4-es, nem tudom mit csinálni, és nem is akarom elszadni a kört. Tudom, hogy az 1-es és a 6-os az, ami újra generálja a körödet. Megint ledob a fenébe. Sajnos. Jaj. Jaj. Igen, erre számítottam sajnos. Gyere ide!
Jól van. Ennyi. Ennyi volt a Purist? Azt hittem, hogy Isaac lesz a cél. Hát akkor ennek így előbb vége lett, és jóval egyszerűbb volt, mint hittem. De hát ennyi volt a 60. epizód. Nagyon köszönöm, hogy eddig velem tartottatok. Várlak benneteket a jövőben is. Minden jót kívánok nektek!